Sziasztok, srácok és lányok! Ebben a mai videóban megmutatom, hogy tegnap eventkor miket szereztem. Kezdjük is el. Hát ez a csiklitér, a bicsiklitérina. Igazából így ez. Ezek leszpamoltak, ezt nyitottam, ezt el is adom. Egyébként lehet, hogy szombaton, amúgy tegnap volt Taco Tuesday-kor, ezt lehet, hogy majd kör 3, még kör 1, a eventkor le akarjuk spawnoltatni a egyszer egyet, igazából ez. És itt ami van, meg fogtok lepődni. Na ezt, ez mi? Elsőnek leszpawnolt a tank, utána leszpawnolt a valami Charles or Guard. Ez mi? Kénzpénz vagy kártya? Ez... No. Ez káromkodni fog, de ez kurva menő. Elsőnek a tank, utána ez. Ez mi? Mi szerencse legyen azhoz, hogy ez leszpónoljon. De mindegy is, ez a videó amúgy ennyi is lett volna. Vagy még nézzünk meg egy trade-et. Így. Jó. Hívjuk meg szépen őt. És mutassuk meg, mit szerzett a puci. Nem tudok felmenni. Ó, fogadd. Jó, te tudod, miről maradt le. Tizenhárom. No, végre. Ó, jó. Max így.